Mit merészelsz, te gyagyás? Semmit. Ha meghallom ezt a förtelmes hangot, gyagyásabb leszek, mint te, Tódi. Lehet, hogy ez is a labdarúgástól van? Második gyerekkorukat élik feneség. Akkor azonnal neveld át őket felnőtt szörnyekkétek és hajtógép töltelék. De ide te nem kapsz meghívót. Helyette majd a várbörtönben ünnepelsz, vén dagadt. Honnan a pokolból hoztátok ezt a rondaságot? A friss forrásból. Ez nem is víz, hanem szappan, ha kretén banda. Hát ez meg micsoda? Egy levegő buborék feneséges hence. Azt én is látom, te álló hólyag. Csak írásról volt szó, de olvasni is mindent nem tudhatok. Jaj, te agyabeteg! Hol lehetsz most, Tódi? Olyan voltál, mint egy megszokott házi bútor. Kényelmes és hasznos. Ne nyúlj el ott, mint egy kiköpött rágógumi. Mit csinál az akármi a torony tetején? Ahogy én látom, semmit, feneséges hencegem. Azt én is látom, amit nem látsz. Sajnos túljárt az eszünkön. Nem volt nehéz, hiszen nincsen eszetek. Szállj le rólam, te emeletes vadbarom!